Annyiszor láttam leveszni magunkat a délutánban. Valami hív, hogy járjam a várost veled, mikor itt vagy nálam. Ez az íz, amit vártam, egy ital a várban, az illat az ágyban, a visszataláltam a mesztelen esték. Fejes a tóba, egy örök szövetség összefonódva. A sok részlet mind fontos, a filmünk 2-10 pontos. És így már nem lep meg, hogy a kedvenc helyem épp benne. Aligo senki nem bírja tovább, vegyük a sokadik város során. Az éjszakát, az emlékek, mint széthagyott ruhát. Nézd körbe, mintha tál az út mentén. Megtalál, minden, amit elraktál, mi új lettél. Régi már, régi már. Jó reggelt! Sátorbontás és indulás. Na szóval, sátorbontás megvolt. Szekér felmálházva. Várom a tulajt, fizetek és lépek le. Na kérem szépen, elindultam a kempingből. Hú, de furcsa újra megpakolva. És megyek Ausztria határ felé. Onnan közelítem meg Moson-Magyaróvárat. Jön fel a nap szépen. És hát búcsúzunk Fertő Rákosra. Elmegyünk jobbra. Meg volt a bemelegítésem. Az a Murvás parttal. Emelkedővel. Lesz egy pár nem hosszúak. Jó, az legalább kicsit átmozgott. Utolsó pillantások a Fertőtúra, már ha látszik. Egyébként 7000 forintot fizettem a kempingbe, a 3 éjszakáért. Kurva jó a kemping, mondtam is a tulajnak a kalappal. Minden volt, mindig tiszta volt, tökéletes. Tehát nem tudok, egy kemping, nem tudok rosszat mondani egyszerűen rá. A környezet is jó. Úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, ezt a kempinget, ha erre jártok, mert tényleg brutál jó. Tehát kívülről nem is gondolná az ember, mikor először meglátja, hogy milyen jó. Le a kalappal, ezt tudom mondani. 13-as Euróveló, 11%-os, na nem felfele, lefele. Haha. Úgyhogy a mai tervem az egy irány Moson-Magyaróvár, fel Dunakiliti, ott a környékén próbálok szállást keresni. Megnézni egy-két dolgot, megnézni a környéket, élvezni a bringázást, és hát ami érdekes van, azt én veszem. Viszont innen már nem fogom venni, mert ugye ezt már kétszer bejártam, mióta itt vagyok, csak ha valami olyan fontos dolog, vagy esetleg látnivaló akad, úgyhogy elnézést, de ezt már nem fogom filmre venni, mert kevés a hely a memóriakártyámon, így is telik. Úgyhogy ezt kihagynám, mert idefele már jövet vettem föl rész belőle, most ugyan visszafele megyek, de majd Ausztria részén, azon részén, ahol még nem jártam. Mert ugye keletnek veszem ott az irányt. Nem a Fertőtó felé fogok menni már. Hát nem szép. Nem is emlékszem, hogy mondtam-e, hogy egyébként megkezdtem, ez a 6. napom. Ali! A 22 kilométer a
már rég jelentkeztem be, mióta Fertő Rákosra eljöttem. A következő település talán Fertő, mindjárt megyek be. Az idő nagyon optimális, a tekerésre tökéletes. De szerintem lesz ez melegebb még ma. Egyelőre felhők mögött a nap. Hűvös a szél, van egy kis hátszelem is, minden optimális, jól érzem magam. Megreggeliztem. És hát irány a Szigetköz. Fertő szép lakon megyek, most jövök be. Úgyhogy egyelőre ennyi. Újra Fertődön vagyok, beértem. Jó az a kerékpárút, és már nincs messze a határ. Elkezdtek a biciklisták szédelegni. Hagyom el Fertődöt. Tegnap volt egy jó nagy vihar, még látni nyomait egy-két helyen. Annak jó nagy sárfelhordások. Remélem, ma nem lesz nagy vihar. Ilyen a kerékpárút széle. Benövi. És mutatom majd arrébb. Milyenekről beszéltem. Tegnapi vihar, inkább áttolom. Na, átbírtam volna menni, most nem arról van szó. Csak inkább ne legyek annyira saras, ha nem muszáj. Nem tart sem eddig nekem leszállni. Van időm. Régi határ megint. Sokat járok erre. Na, ezt akartam mutatni. És itt hogy van vágva a fű? El lehet férni. Úgyhogy ennyit erről. A hanyatló nyugat. Megint Pamhagen. Menni, ahonni tegnap jöttem. Ugye ott a Fertő tónak a szélét követtem, most nem, most nem indulok keleti irányba. Majd van észak-keleti irányba. Na, itt még nem jártam, most érek be Ballernbe. Megszűnik a kerékpárút. Hát kell menjek jobbra. Oké, Bécs balra, azt kihagyjuk most. Menjünk Andau felé. Fólia sátor. Janes. Úristen, itt is mennyi van. Na,
van itt. Megálltam fújni egyet. Megnézni a térképet. Nem is arra megyek tovább, igen. B22-es, R1-es. Oké. Két lassan haladok, most a Magyarországon. Tad-ten. Nem tudom, jól mondom-e. Haladunk Andau felé. Hát ez a kerékpáros GPS elvitt volna jobbra, de nézegettem. Úgy döntök, hogy inkább erre megyek. Mert hogy erre van kerékpárút, azon nem volt. Hát hogy az a rövidebb. Nem baj, maradok ezen. Elhagytam a várost. Percek kérdése, hogy ismét a osztrák-magyar határon legyek. Akkora fürtökbe lógnak a szőlők, úgy megkívántam, mert le nem veszek egyet se. Fogok keresni egy zöldséges beverek, vagy három fürtöt. Nagyon megkívántam a szőlőt. Hatalmas, gyönyörű fürtök. Ha én nem vagyok egy szőlős, de nagyon megkívántam. Hatalmas szélerőművek, nem is csodálom, most is rohadtul fúj a szél. Mondom, itt mindig. Hát ők ilyeneket építenek. Mi meg atomerőművet. Földön vagyok most már végleg. Irány a sziget köz. És megérkeztem első magyar településre. János Somorja. Van egy szép tó. Megálltam, bevásároltam. Na, mi van itt? Mondtam, föl. Hú, hol is vagyok? Puszta Somorja talán? Rosszul mondom, akkor elnézést. Na, megálltam, ahogy mondtam, vettem kaját. Vasárt szőlőt. Mégis még a tegnapi lecsóból hoztam el egy kicsit. És akkor ezt beverem. Na, ebédeltem egy jót. Ettem szőlőt. Fújtam egy kicsit, találtam egy vízcsapot, bevizeztem mindenemet, meg mosakodtam egy kicsit, felfrissültem, úgyhogy irány, mehetünk tovább. És már elszoktam tőle, de jönnek a fasza utak, telik ágyúval. Most már figyelnem kell, hogy belemenjek valamelyikbe. De hogy mondjak jót is, azok a kék kutak Magyarországon. Ezek viszont brutál jó dolgok. Nem tudom, van-e még olyan ország, ahol ezek vannak, de ezek nagyon jó dolgok. Persze, ha nincs leszerelve, meg van benne víz, de legtöbben van egyébként, meglepően. Hát mindegyikben. Amikkel találkoztam, talán egyben nem volt. Idáig túrám során. Úgyhogy ezek nagyon jó dolgok. Megnőtt a forgalom. A szarkerékpárút, remélem nem sokáig tart. Haladok Mosón-Magyaró-fál felé. Ugye Hegyeshalom határátkelés. Gondolom ezért van nagy forgalom errefelé. De majd megszűnik. Na, megálltam kicsit. Ott megy 86-os főút, hát halálfélelmem van rendesen. Megyek Moson-Magyaró-felvel, és még van jó pár kilométerem. Hát kamionok úgy mennek. Hát mindegy, és nincs kerékpárút, még csak leálló sáv sincs. De nem tiltja semmi, hogy biciklivel menjek.
Hát mindegy, iszok, azt folytatom utam. Na, próbáltam egy másik útvonalat keresni, mert ez nagyon forgalmas volt nekem. Ez már nem tetszett. Úgy néz ki, hogy találtam. Igaz, hogy jó pár kilométerre több, de inkább vállalom, hát ilyen úton megyek, nincs forgalom. Többet érez nekem, haza akarok érni épségben. Úgyhogy, ha van valamivel jelentkezem, nem megyek valami bizalomgerjesztő helyeken. Nagyon nem. Új Róna főn vagyok, ugye ezt a tervtől eltértem. Megint kint vagyok. Beszéltem, gyerekek. Egy ökör azt tepsibe visznek el. Jó, hogy mindjárt lekanyarodok itt. Nem volt semmi, mondom. Volt forgalom, még csak 800 métert jöttem most azon a szakaszon. És most kacskaringózok, most megyek Moson Szolnok felé, ugye kerülő, de hát inkább ezt vállalom. Itt is van forgalom. Moson Szolnok, terven kívül, a kerülő miatt. Na, tudták, jövök, friss aszfalt. Le volt beszélve. Jó, csak viccelek. Semmi érdekesség, csak a nagy puszta, egyenes. Na végre kerékpárút. Remélem beviszek én egész Moson Magyaróvárig. Mellettem az egyes főút. Mindenhol nagy forgalom van itt a környéken. Magyaróvár bőven. Csak nem vettem, olyan forgalom volt, gyalogos is, meg autó is. A szélét érintettem, ahogy néztem. És ha minden jó, az innentől kezdve már azt a területek jönnek. Bár nekem ez teljesen új. Még nagyon utána sem néztem ennek, megmondom őszintén. Malomági Lajta, azt írja itt a tábla. Hát így néz ki. Elég szimpatikus, kis horgászhelynek tűnik. Nézzük a másik oldalát. Vadkacsák. Ú, ezt ennyi elég is. Nem tudom, mi ez. De itt szerintem már sok ilyen lesz. Itt ugrott a hal mellettem. Nem is kicsi volt. Na, ez a környék már szimpatikus. De ez egy szép, tiszta minden. És itt van Duna Kiliti 9. És hagyom el Moson Magyaróvárat. Erre se jártam még soha. És megjelentek a első biciklisták, túra biciklisták. És hát változik a táj, egyre szebb, egyre jobban tetszik. Elvileg a sziget köz a kenusok, kajakosok paradicsoma, úgyhogy kár, hogy legyen. Kemping az van, az biztos, de vadkempingező helynek is tuti lenni kell.
és hát egyre több ilyen kis folyók lesznek. Fasza tetszik. Fekete erdő. Szép, nagyon. És nekem víz kellene. A Fekete erdő kisközségű vagyok. És találtam egy kurva jó pihenőhelyet. Ez szemetes árnyék, de nem is akármilyen. Kurva jó az az asztal. Pad. És még víz is van. Fölülről is folyik, lehet úgy is inni, meg alulról is. Elhagyom ezt a szép kis települést, nagyon tetszett. Itt szívesen ellaknék. Tényleg le a kalappal, nagyon csendes, nyugodt. És hát a következő településem Dunakilitinek kell, hogy legyen, hogy tartok arra. Nagyon meleg van egyébként. Üdvözölnek minket Dunakilitiben. És engem. Megérkeztem. De csúnya vagy. Hát tikkasztó meleg van. Megálltam megint egy sörre. Egészségeteket. Ittam egy jó sört a Duna vendéglőbe, meg jöttem 50 métert egy kerékpár úton. Nem tudom minek, ez teljesen felesleges 50 métert építeni. És egyre jobban megyek be a sziget közbe. Változik a táj, megállunk, nem mutatom. Szívek köz. A másik kamerámnak betelt a memória kártyája, csak annyira mélyen van, hogy most tudjuk előszedni. Tessék, gyönyörű, szép. Hú, nagyon tetszik. Én még itt nem jártam, és ez nagyon tetszik nekem. Hú, de szép. Nézzük meg a másik oldalt. Ez tudja, hogy a horgászok paradicsoma ez. Ez valami félelmetes lehet itt. Haverjaim nagy horgászok. És nekik ez rohadtul tetszene. Fú, itt azt lehet hal. Ez nem ugyanaz, ugyanaz a víz, de egy másik ág. Csak mutatom, itt rengeteg ilyen lesz. Hú. Hát ez nekem nagyon tetszik. Ott folyik össze, a másik az ott volt. Hát itt, igen, hát ez évek szigetköznek, itt rengeteg ilyen lesz. Ezért jöttem ide. Onnan jöttem egyébként. És arra tartok a Nagy Duna felé tovább. Na megint. Tiszta kajak és kenu birodalom. Nyomják is. Ott is távolba látni. Szerintem ott van a erőmű. Gyerekeknek gyönyörű. Úgy, arra megyek tovább, ha lehet. Ott távolban nem tudom mennyire látni a nagy csoport. Ott le van láncolva minden. Ki van táblázva innen, nem tudok bemenni. Úgyhogy visszafordulok. Visszafordultam. És megnézem a térképet, hogy merre tovább. Ott van lenne a kemping. Egyébként van forgalom, itt jönnek, mennek az autók. Kaja, kenu. Tessék, ott is menj. Tényleg a vízisportok paradicsoma.
És megyek arra vissza, onnan jöttem, ugye? És akkor fordulok le délnek a Doborga sziget felé. Elhagytam Dunakilitit, legalábbis a táblát. Hát egy kicsit feleslegesnek éreztem oda bemenni a vízerőműhöz, bár útközben voltak szép is befolyások, öblök. Na, úgyhogy irány tovább. Szép. Azt mondja, kérjük csengessel. Hát, én nem fogok csenget, mert minden lövök egy pár fotót is. Megyek tovább, de úgyse fogok menni. Ki van táblázva, hogy golf is van. Sőt, szerintem itt meg is lehet szállni. Szerintem egy, kettő, öt csillagos. Hát szinte biztos vagyok benne, hogy ilyen golfosok járnak ide, azt megszállnak. Nem, akkor elnézést, mert akkor tévedtem, ez csak ilyen feltételezés, nem néztem utána. Na, menjünk. Van gondozva rendesen. És pihi, mert meg kell néznem amúgy is a térképet. Mutatom szintén. Hát sok ilyen van. Ez valami paradicsom itt. Van sodrása, rendesen viszi. Útközben fasz a pihenőhelyek. Víz! Víz! Most van vizem, de ott van víz is. Dunasziget. Doborgaz-sziget. Ilyen fasz a töltésen megyek. Elég... Ilyen szórt út, de elég nagyok, mint a környék szél. Kis csávó, fiatalka, aranyosan rám köszönt. Nagyon tetszettem neki. Na, meg itt is sátorozhatnék éppen. Már elég nyitott a terület. De megyek tovább, mert még hűredni tudós, mert még van egy dolog, amit meg akarok nézni. Csak lemerült a másik telefonom, meg ez is már pittyeg. De szép tiszta víz. Fürödni tilos. Az én meg mártóznék itt. Most már kilométereken keresztül még mindig ilyen töltésen jövök. Kicsit vadregényes, ezt is lehet élvezni. Gyönyörű hűvös ott benne minden. Szép nagy fák. Itt meg tűz a nap. És merül le mindenem. Powerbankok el vannak rakva. Elő kéne szedjem, de hát most már majd megállok valahol. Na, lejöttem balról a töltésről. A út az maradt, de változik minden. Megyek a víz felé. Elment itt egy kocsi, jó felverte nekem a port. Kérem szépen, és ezért jöttem ide. És valahol itt kéne letáborozni. Ezt is megtaláltam. Van benne erő.
Szép, nagyon érdekes. Van sodráson azért rendesen. Megyek a vízzel párhuzamosan. Keresem a helyem. De semmi lejárat nincs, hogy üres plac. Egyszerűen, hát hogy be kellett volna menjek oda. Akkor lehet, hogy az lesz. Ez nagyon nem jó idáig. Táborhelyi keresésben vagyok, és belefutok ilyen látványosságokba, tessék. Már jó mélyen benn vagyok a sziget közben. Na, Hali, megtaláltam a helyemet. Nagyon szép helyeket láttam ma. Valamire számítottam, megy le a nap. Ott az út egyébként, itt megy egy út. Nem valami forgalmas, de szerintem azért, mert már késő van. Mert arra nem is tudom, ilyen sátoroló helyek, kenuhelyek, még ilyenek vannak arra lent, voltam megnézni. Mindenesetre ott bejöttem, és itt, ide elbújtam a bokor mögé. Ilyen kis tisztáson itt vertem tábort, ott is megy egy út, bár az annyira nem használt, néztem, nem sokat látni. Hát egy éjszakát valahogy csak kihúzok itt. Úgyhogy, na, fontosabb dolgokat elővettem, fölraktam a vizet, mert egy kis vacsorát méghozzá tészta lesz. Mákos tészta. Mindjárt forris a víz. Ugye csak a fontosabb kellékeket. Ott töltöm a dolgokat, akciókamera, minden ott megy, mert lemerültem egyébként nagyon. Családot se tudtam fölhívni már olyan szinten. Egyébként érdekes, mert innen én tudom hívni őket, ők meg engem nem. Na. Úgyhogy ennyi, majd még bejelentkezek később. Hoppá, kicsit. Én meg elfelejtettem. Van még egy fürt szőlőm. Hú, de jó esik. Előbb gyalogosan ment itt el egy pár kutyával. A kutya meg kihesszelt, vagy kiszavolt. Jött volna ide, mindig hívták vissza. De megy le a nap, most már csak nem járkálnak. Végleg el is köszönök. Holnap jön a 7. napom. 6. napot be is fejezem ezzel. Úgyhogy befekszek a kunyhomba, és akkor alszok egyet. Jó éjszakát kívánok! Annyiszor láttam leveszni magunkat a délutánban. Valami hív, hogy járjam a várost veled, mikor itt vagy nálam. Ez az íz, amit vártam, egy ital a várban, az illat az ágyban, a visszataláltam a mesztelen esték. Fejes a tóba, egy örök szövetség összefonódva. A sok részlet mind fontos, a filmünk 2-10 pontos. És így már nem lep meg, hogy a kedvenc helyem épp benne. Ha itt a senki nem bírja tovább, vegyük a sokadik város során. Mikor felepik az éjszakát, az emlékek mind széthagyott ruhát. Nézd körbe, mint hogy te az út mentén. Hazaérünk lassan, valami vonz, hogy megmutassam, hogy kimondhassam, amit belőled eddig kiolvastam. A szélvédőm, mint bogár, a fény szétrobban, így égnek belénk még jobban az érintések, a rezgések, a csend, ha vége van az estének. Az út nem visz tovább, de kárpótól, hogy veled nem kell ébredem az álomból.
és így már nem lepek, hogy a kedvenc hely, amit bennem lep. Amikor senki nem írja tovább, megyük a sokadik város során. Mikor belepik az éjszakát, az emlékek mind széthagyott ruhát. Nézd körbe, mint hogy te az út mentén, az égnek, még tudjuk, hogy várt.